Ronda Randi. Gyűlölöm a konyhai munkát. Amúgy se értem. Ugyan, mit nem értesz, Bloom? Miért nem használhatjuk főzésre a varázserőnket? Ez egy vicc. Csak inteni kéne a varázspálcával, csettinteni az ujjunkkal, párszor megcsavarni az orrunkat, és voilà! Minden erőlködés nélkül kész van. Csak hogy a házikost sokkal finomabb, ráadásul még egészségesebb is. Jó napot, foglyamester! Hogy halad a köret? Mindent kész vagyunk, uram. Ez a burgonya túl picike, vékonyabban hámozni, és mi van az omletekkel? Ne felejtsétek megfordítani! Természetesen. A főzés művésze! Leérettségiztem, csak étteremben vacsorázom. Lássuk, hogyan forgatjátok az omletet. Gyerünk! Bocsásson meg, nem tudom, hogy történt. Mit elcsalogtok ott? Kapcsoljátok le a ventilátort! Már is. Gyere le, te kis omlett, ne félj, senki nem akar majd megenni. Azt mondtam, lekapcsolni a ventilátor! Az biztos, hogy mentem beszélek az igazgatónővel, hogy örökre tiltsanak el a konyhai munkától. Az ilyen tündérek többet ártanak, mint segítenek. Most mosakodjatok meg vacsora előtt. Vigyázzatok a húsra! Itt minden rendben. Lányok, fantasztikus hírem van. Tudjuk, kirúgattad magad a konyhából. Gratulálok, Stella. Ó, mert erre teljesen alapos indokom van. Meghívtak estére, randim van, hát nem íz ki? Ez tényleg alapos indok. Találjátok ki, hogy kitől kaptam a meghívót. Ó, meghalunk a kíváncsiságtól. Sky hercegtől? Képzeljétek el, meghívó a Fekete Lagunába, jó mi? Hűha? Ismer, és mégis akar veled találkozni. Mit vegyek fel? Fogalmam sincs. Segítetek választani? Hát, rendben. Stella, milyen sok ruhád van? Pont ez a baj. Valami nagyon különleges kell, romantikus. Én ezt venném fel. Klasszikusan elegáns, tökéletes. Egy temetésre. Randira érdekesebb kell. És mit szólsz ehhez? Ebben maradandó benyomást keltesz. Hogy tudtál ilyet megvenni? Nem vettem. Ajándékba kaptad? Én terveztem. Csukott szemmel. Nézd csak! Igen, ez az! Brandon is ott lesz. Nem, Sky szabadnapot adott a szolgáinak. Ugyan, Brandon nem a szolgálója, hanem a segédje. Az egész más. Kicsi Bloom, én csak vicceltem. Tetszik neked? Igen, tudom, ne is mondd. Nem tartozik rám. Akkor se kellett volna ezt mondanod, Stella. Muszta, ide adnád nekem azt a dobozt, kérlek? Persze. Mi van benne? Csak néhány darab ékszer. Csak néhány darab? Ezek tökéletesek. De a gyűrű túl sok. Na, így már jó. Tessék, Bloom, vigyázz rá, kérlek. Ez a varázsgyűrűd? Ma nem lesz rá szükségem. Hé, kinek kell a varázslat, ha egy igazi királyfi védelmezi? Én nem bízom a srácban. Valami nem stimmel ebben a randiban, nekem ez büdös. Valami tényleg büdös. A hús! Jaj, A hús! Gyerünk gyorsan! Gyerünk gyorsan! Viszem a poroltót. Hű, micsoda felfordulás! Felfordulás? Én inkább azt mondom, katasztrófa, tragédia, zűrzavar. Megbocsáthatatlan a megbízhatatlanságotok. Jaj, ne, Griselda kisasszony! Aerolux? Itt vagyok, lányok! Remélem jó mentségetek van erre. Itt van! Azonnal lássatok munkához, halljátok? A vacsora nem késhet, igyekezzetek, lányok! A sajtos kenyér megfelel?
Annyira fáradt vagyok. És már nem is vagyok éhes. És te, hogy vagy, Flóra? Ne is mondd. Be akarok menni a városba. Randival vagy anélkül. Hát, azért csak jobb lenne, hogyha valaki meghívna. Engem nem randizásra programoztak. Ki kéne próbálnod, mókás? Mi a mókás benne? Egy érdektelen érték megismerése. Akkor mit vesztesz vele? Igen, miért nem randizol Timivel? Jó ét, lányok, én most kikapcsolom magam. Hé, mi folyik itt? Nem tudom. Olyan, mintha Stella szobájából jönne. Gyertek, nézzük meg! Ti is hallottátok, nem? Aha. Stella! Minden rendben van? Stella! Sziasztok, mi van? Stella, mi ez a zaj? Ilyen korán? Még ébresztő sem volt. Leesett egy táska, de minden rendben van. Menjetek aludni. Ugyan minek? Amúgy is mindjárt ébresztő. Mikor érkeztél haza? Nem is hallottunk semmit, ugye, lányok? Késő volt, nem akartam zavarni. Na és milyen volt? Ki vele? Mindent tudni akarunk. Nincs mit mesélnem. És ezt higgyük is el. Gyerünk, mesélj már! Nem történt semmi, érted? És törődj a magad dolgával. Stella! Mit képzel ez magáról? Nem, Musza, hagyd csak! Majd túl lesz rajta. És még egyszer együtt. Mély levegő, és mondjátok. Tűnj el, tökfej! Tűnj el, dögfej! Hű! Ez nagyon muris volt. Vészgész tanár úr! Nem sikerült! Nyugalom, nyugalom! Így van ez, ha nem koncentráltok eléggé. Kérem, segítsen, tanár úr! Intézkedem. Egy pillanat. Tessék! Egy egész! Ilyen esetekben az ijesztés a legjobb módszer. Köszönöm, Phil. Nincs mit, Vizzi! Holnap reggel az első óra entoszimbiózis lesz. A rovarok átalakulásának művészete. Láttátok? A királylány még a tanításra sem jött be. Nem tudom, mi üthetett belé. Történt vele valami, és nem akarja elmondani. Azt hittem, hogy barátok vagyunk. Megpróbálok beszélni vele. Itt várjatok meg, jó? Sok szerencsét. Flórának igaza van. Azt hittem, barátok vagyunk. A barátok megbocsátanak egymásnak. Stellának biztos jó oka volt, hogy így viselkedett hajnalban. Legalábbis remélem. Ez meg... Stella! Jaj, ne! Úgy néz ki a szoba, mintha tornádó csapott volna le rá. Én ezt nem értem. De hát mi történt? Szia, Bloom! Engem keresel? Stella, ezt te tetted? De miért? A gyűrűmet akarom, Bloom. Már mindenütt kerestem. Hol van? Tudni akarom, hogy hová dugtad. Stella, biztos, hogy jól érzed magad? Mindjárt jobban leszek, ha meg lesz a gyűrűm. Te tudod, hol van, ugye? Olyan furcsa vagy, Stella. Kérlek, nyugodj meg, üljünk le és beszélj. Nem beszélni akarok, a gyűrűm kell, te tolvaj! Hé! Jól van, Stella, elég! Tolvaj! Ezt nem hiszem el, ez nem lehet. Itt csak el. Ez nem álom.
De hát mi a csuda üthetett belé? A Randi a királyfival szédült üzemmódba kapcsolta. Mi úgy mondjuk, elvesztette a fejét. De az az érzésem, ehhez semmi köze Skynak. Ha láttátok volna, egyszerűen gonosz volt, nem olyan, mint ő. Én a gyűrűt nem értem az egészben. Miért kereste, hisz ő maga adta oda neked? Mi van, ha nem emlékszik semmire, ha valamitől összezavarodott? Ezt kell kideríteni. És amíg ki nem derül, senki nem tudhat semmit arról, ami történt. Nehéz egy ilyen titkot sokáig megtartani. Meg kell keresnünk Stellát, nem veszi fel a mobilját. Úgy túl könnyű lenne. Hol kezdjük? Én a királyfival kezdeném. Heraklioni Sky herceg az első számú gyanúsított. Akkor indulás. Következő állomás, a vörös forrás. Szívesen segítenék, lányok, de sajnos tényleg nem tudom, hogy miről van szó. Este 9-ig dolgoztam, fáradt voltam. Nem láttam Stellát, és soha nem küldtem neki meghívót. Hey! Ezt nem én írtam! Ó, de nem ám! Nem tudjátok, hogy Sky nem tud írni? Nagyon vicces, mindjárt megszakadok a nevetéstől. Sziasztok! Valaki ezek szerint becsapta. Történt vele valami? Ezt akarjuk kideríteni. Ne haragudj, nem tudnád kikapcsolni ezt az állatot? Lady, elég volt! Csend, Lady! Lady! Ülj le szépen. Annyi időt van Brandonnal, hogy nekem már nem fogad szót. Szia, Brandon! Szia, Bloom. Jól van, fiúk, vége a szünetnek. Egy tüzes, veszedelmes sárkány alig várja, hogy megérkezzetek. Köszönjetek el a lányoktól! Igenis, tanár úr, azonnal! Ő retteget Kodatorta, nem tanácsos megvárakoztatni. Majd értesítsetek. És ha segítség kell, csak szóljatok. Most mi legyen? Muszáj megkérdezned. Irány Magix! Gondolod, hogy Stella itt van valahol? Egyelőre szerintem akárhol lehet. Akkor miért a városban kezdjük a keresést? A Fekete Laguna miatt nem emlékszel? Meghívtak a Fekete Lagunába, jól hangzik, ugye? Tegnap este ott találkozott Sky herceggel, talán ők majd tudnak segíteni. Fekete Laguna. Mindjárt megnézem. Egy pillanat alatt meg lesz. Csak egy gyors keresés a térképen, és voilà. Különös. Nincs nyoma a Fekete Lagunának. Kipróbálom az én keresőmet. Neked is van? Hogy működik? Ezt figyeld! Elnézést, uram, a Fekete Lagunát keresem. Fekete Laguna? Sose hallottam. Látod? Kipróbálhatjátok, ha akarjátok. Egyszerűen működik. Jaj, lányok, ez így nem jó. Ha azt akarják, hogy híres hely legyen, nem ártana reklámozni egy kicsit. De senki nem hallott róla. Itt valami nem stimmel. Ideje szólni Griselda kisasszonynak. Már is feladtátok? Ugyan. Ez fafejűség, ami nem vezet jóra. Akár a te elektromos kütyűid. Hé, nehogy már veszekedjetek. Bocs! Igen, bocs. Elnézést, hölgyeim. Nem tehetek róla, de hallottam, ahogy kérdezősködtök, és azt hiszem, én tudok válaszolni a kérdésre. De talán nem tartozik rám. Maga viccel? Miért nem mondta azonnal? Tudja, hogy hol a Fekete Laguna? Ha tudja, mondja el, kérem, nagyon kérem. Hát igen, ez egy új étterem a városon kívül. A főúton kell haladni, egészen amíg elérnek egy hídhoz. Eltéveszthetetlen, egy hatalmas nagy tölgyfa áll előtte. Remek! Nagyon köszönjük, uram! Ez meg hová lett? Fura ember volt. Igazad van, Techna. Fura egy ember volt. Minden stimmel. Ott van a nagy tölgyfa. És ott a Fekete Laguna. Amikor visszamegyünk a suliba, frissítsd fel a keresőprogramodat. A program jól működik, ezzel a hellyel van baj. Technának igaza van, valami fura van ebben a helyben.
Ez a fa nem lélegzik, olyan furcsa, hideg, távoli, mintha nem létezne, csak illúzió lenne. Ez biztos Flóra? Ó, na végre, hogy itt vagytok. Már vártunk titeket, gyertek be, gyertek! Ez csoda, hogy nem számítottunk rá? Igen, már késő visszafordulni. Hé, álljon meg! Ki maga? Azt akarja, hogy kövessük. Nekem ez egy cseppet sem tetszik. Némi festés, új szőnyegek, és mindjárt más lesz. Nem a legjobb pillanat a viccelődésre, Musza. De ezt mondaná Stella. Lám, csak ki van itt? Barátaim! Azért jöttem, hogy elvegyem, ami az enyém. A gyűrűmet akarom. És ti így vagy úgy, de oda fogjátok adni nekem. Vigyázz! Micsoda egy csapda! Ez nem sokáig ad fedezéket. Ne féljetek, majd én elintézem. Páncél! Itt a fedezék. Pont időben, Techna! Kész vagy megadni magad? Elég, unom, hogy céltábla vagy. Nem, Musza, hagyd békén, nem bánthatjuk Stellát. Ő nem az igazi Stella. A gyűrűje nélkül nincs hatalma. Jól van, elég a játékból! Rendben, kis tündére. Ideje levetni az áruhát. És önmagam adni. Végre. A boszorkányok! Készüljetek! Várjatok meg, én is akarok! Hát persze, Knát. Stella! Nagyon sajnálom, csúnyán becsaptak. Nem kell bocsánatot kérned, nem a te hibád. Halljuk, mit akartok? Még mindig nem értett Tündi-Bündi, Stella gyűrűjét akarjuk. Szegény Stella az energiafonalon fogja, ami egyre szorosabb. Jó lesz, ha siettek? Az a gyűrű fontos nekünk. Meg kell szereznünk a gyűrűt, de gyorsan. Lejárt az idő, döntened kell, Bloom. Stella élete vagy a gyűrű? Nem érez, zsarolás. Zsarolókkal nem egyezkedünk. Készüljetek, gonosz boszorkányok, mindjárt végetek! Elég, döntöttem. Nem sodorhatjuk veszélybe Stellát. Bloom! Jól van, Icy, győztetek. De tartsátok be a szavatokat. Máskor nem tenném, de nincs rá szükségem. Ez sikerült! Miénk lett a jogar? Rettenetes, csapdába estünk, mint az amatőrök. Hát,
Talán azért, mert amatőrök vagyunk. Legyőzhettük volna őket, hisz 4-en voltunk. A harc súlyosbította volna a helyzetet. Szerintem ez volt az egyetlen lehetséges megoldás. Ki vagy te, hogy helyettünk döntesz? Nem te vagy a főnök. Techna, én is ezt tettem volna. Ezt a gólt berúgták, de a mérkőzés még tart. Hé, te meg miről beszélsz? Hogyhogy, a te bolygódon nincs foci. Mi az a foci? Gyertek, megmutatom. Ezt a játékot labdával játsszák. Az a doboz jó lesz. De ez nem labda. Ez csak egy példa, Techna. Na, így kell belerúgni.